A nevem Arrius var Zilár. A dicsőséges Zilár birodalom trónörököse vagyok. Ám a szüleim számára így sem voltam soha elég jó. Úgy döntöttem, hogy a saját kezembe veszem a sorsomat, hogy bebizonyítsam, mit is érek valójában. Eltökéltem, hogy megkeresem az ellenség rég elveszett szent templomát, a kódexet, a halhatatlanok ősi könyvtárát. És meg is találtam. Leereszkedtem a sötétségbe és az ismeretlenbe, odalent pedig hatalomra leltem. Olyan hatalomra, amelyet egyetlen halandónak sem szabadna birtokolnia. Ám félrevezettek. Akaratom ellenére szabadjára engedtem az elsők szellemét. Ezek a halhatatlan lelkek új gazdatesteket kerestek maguknak. Az egyikük engem szemelt ki. A testem csatatérré vált, minek uralásáért két akarat áll harcban egymással. A hatalmam megnőtt, de milyen áron? Arrius var Zilár vagyok, de most már több is annál. Az utódok egyikévé váltam. A saját sorsom kovácsa akartam lenni. Ám most éppen a sors kalapácsa sújt le rám. Most egyetlen kérdésre keresem a választ. Mint hiába. A homályra is. Hogyan jutok ki ebből a kutyaszorító?